Köszöntöm kedves nézőinket, friss híreinkkel jelentkezünk kedden a Bajai Televízióban. Minősítés előtt állnak. Ezen a héten jelentkezhetnek a pedagógusok, van akik kötelező jelleggel, míg mások saját döntésük alapján állhatnak bírálóbizottság elé. Hiány az ünnepek előtt. Húsvéthoz közeledve egyre több üzletben okoz gondot a kacsa és liba rendelések teljesítése. Teljesített rész célok. Az első mérkőzésén nagyon, a másodikon csak szűken kapott ki a Sugovica VSS Serdülő vízilabda csapata. Péntekig adhatják le jelentkezési lapjukat a pedagógusok a jövő évi minősítésre. A minősítési eljárásban összesen 35 ezer pedagógus vehet részt, akiknek az intézményvezetőkhöz kell eljuttatniuk a jelentkezésüket március 31-éig. Az igazgatók április végéig véglegesítik azokat. Baján már sokan vállalták a megmérettetést, és sikeresen teljesítették is azt, ami több előnnyel is jár számukra. Szabóné Kovács Edit elmondta, a Bernhard Sándor utcai óvodában szinte már mindenki élt az előmeneteli lehetőséggel. A Bajai Óvoda igazgatóságnál még a héten várják a jelentkezéseket a jövő évi minősítési eljárásra. A gyakornok fokozatba sorolt pályakezdők egy részének nincs választási lehetősége. Vizsgázni kell, ha letelt a két évük. Azok sem választhatnak, akiknek tavaly nem sikerült a minősítés, nekik újra kell jelentkezniük az idén. Azonban azoknak is érdemes megmérettetniük magukat, akiknek nem kötelező, hiszen ez több szempontból is előnyös lehet számukra. Kihívás lehet a pedagógusnak, hogy jelentkezik erre a minősítési eljárásra. Továbbá financiális előnye is van, hiszen a következő naptári év január 1-től, hogyha az elérni kívánt célfokozatot sikeresen teljesíti, és ennek megfelel, a szintleírásoknak megfelelően, akkor a következő fizetési kategória kerül át, ami nyilván sokkal előnyösebb. Beszívjuk a levegőt, nagyon-nagyon. A Bernhard Sándor utcai óvodában dolgozó Jósonovics Edit éppen egyik hallgatója záró foglalkozásában vesz részt. Elmondta, 21 éve van a pályán, és az idén márciusban vett részt sikeresen az eljárásban, aminek köszönhetően pedagógus 1-ből pedagógus 2 kategóriába léphetett. Én tulajdonképpen önként jelentkeztem, hiszen előbb-utóbb mindenféleképpen kötelező lett volna, de úgy gondoltam, hogy ez számomra egy előrelépést is jelent, és egy minőségi javulást is. Nagyon jó érzés volt számomra az, hogy egy nagyon-nagyon jó bizottságot kaptam, akik tényleg a szakmai munkámat vették figyelembe. Az Emberi Erőforrások minisztere június 20-áig dönt az idén benyújtott jelentkezések elfogadásáról, és június végéig mindenki megkapja az értesítést. Akik ekkor bekerülnek a jövő évi minősítési tervbe, az eljárástól már nem léphetnek vissza. November 25-éig fel kell tölteniük portfóliójukat. Szakmai napot tartottak hétfőn a Berecki Máté szakképző iskolában. A programokra a bajai és a környékbeli iskolákból érkeztek diákok, mintegy 130-an. A nyílt napot a Bács-Kiskun megyei Agrárkamara, a megyei pedagógiai szakszolgálat és az iskola közösen szervezte meg. A szakmai napra a hetedikeseket várta az iskola, hiszen a nyolcadikosok már beadták a jelentkezéseiket a középiskolákba. Az egyik tanteremben a koszorú készítéssel ismerkedhettek meg a diákok. Szükséges néhány alapanyag, például egy hungarocellből készült tojás, örökzöld levél, valamint egy fából font kis koszorú, az lehet bármilyen méretű. És miért jó ez a nyílt nap? Mert megmutatják nekünk a virágkötést, hogy milyen is, és nagyon jó, mert felszabadult óra. A virágkötészeten kívül a kertészet és a gépészet tantárgyakat mutatták be a diákoknak, akik a traktorba is beülhettek, és egy mezőgazdasági gépeket forgalmazó cégnél is látogatást tettek. A tankertet szintén megnézték a fiatalok. Jelenleg a Magnólia, vagy más néven Liliomfa az iskola büszkesége. Nagyon örülünk ennek a rendezvénynek, hiszen azt gondolom, hogy így a tanulók, az általános iskolás tanulók idejében tudják mérlegelni azt, hogy valóban a következő tanévben majd melyik középiskolában tanuljanak tovább, és szeretnénk nekik megmutatni ezeket a szép szakmákat, mert szükség van ezekre a szakemberekre. A foglalkozások hete keretében az Agrárkamarával együttműködve a megyében 4 helyszínen tartanak szakmai foglalkozásokat, amelyet ebben a megyében indítottak útjára, mondta Hajagos Kis Margit. Az a legfontosabb, hogy most tevékenyen vehetnek részt ezekben a napokban. Fontos az,
hogy kipróbáljuk magukat a szakmában, mert sokszor azt tapasztaljuk, hogy olyan információ hiányosak a szakmáról szerzett ismereteik, és ezáltal próbálnak 8-ban egy olyan döntést hozni, amely nem megalapozott, illetve nem megalapozott tudásra épül. A Bereckiben a hagyományos nyílt napot november első felében tartják majd meg, amire már a 8-osokat várják. Kiemelkedő teljesítményéért elismerést vehetett át több bajai vízügyi dolgozó a napokban. Pintér Sándor belügyminiszter a Vízvilágnapja alkalmából érdemjelet adományozott az idei jégvédekezésben helytálló szakembereknek. A bajai kikötőben a hajók december végétől már készen létben álltak, januárban pedig nagy szükség volt a munkájukra a Szerb-Duna szakaszon. Két hajó január 16-án indult Vukovár és Apatin irányába, ahol a torlaszbontását végezték, majd a hajópár Dája térségében teljesített szolgálatot 15 fős legénységével. A Jégtörő Hét és a Széchenyi a Belgrád feletti Duna szakaszon dolgozott, a hajók februárban tértek haza. A védekezés során végzett kiemelkedő szakmai munkája elismeréséül a rendkívüli helytállás érdemjel ezüst fokozatát 5-en vehették át a bajaiak közül. Konyár Zoltán szakaszmérnökségvezető helyettes, Pap Sándor szakaszmérnökségvezető, Kajzer László hajóskapitány, Jasper Károly Róbert hajóvezető és Sibinger István hajóvezető. Harmonika szó lengte be szombaton este a Bácskai Kultúrpalotát. A Madarasi Alapítvány zenekara évtizedes múltra tekint vissza, és tartalmas koncerttel szórakoztatta a közönséget. Ezzel folytatjuk hamarosan. Továbbra is hiányzik a húsboltok polcairól a kacsa és liba hús. Az elmúlt hónapokban több hazánkban működő vágóhíd is leállította a munkálatokat a feldolgozandó termékek hiánya miatt. Szakértők szerint akár őszig is várnunk kell, mire helyreáll a rend a madárinfluenza vírus okozta problémát követően. A szárnyas húsok felhozataláról mesél az eladó ebben a helyi üzletben. Szűcs Bálint elmondta, továbbra is jól megfigyelhető a több hónapon át tartó madárinfluenza hatása. Gyakorlatilag a kacsa és a liba hús teljesen eltűnt a boltból, mivel mi nagy kerrel is foglalkozunk, ezért ezek hiányciknek lehet most ezeket a termékeket nevezni, illetve ugye a csirke, a baromfi ágazatban pedig elég jelentősen áremelkedésről tudok beszámolni. Ami azt jelenti, hogy az áfa csökkentés ellenére is magasabbak az árak, mint tavaly novemberben voltak. Az eladó hozzátette, a vásárlók gyakran keresik a hiányzó termékeket, de hiába. A húsvéti menüre készülnek ebben a bajai vendéglőben. Az étterem tulajdonosa elmondta, az ünnepi menüsorban ugyan nem a szárnyasoké lesz a főszerep, ennek ellenére sok baromfiból készült fogás szerepel az étlapon. Ahogy ez elindult, felhívott rögtön telefonon, és azt mondta, hogy rendelje belőle, mert nagyon komoly problémák vannak. Petrovács Attila elárulta, a beszállítóik a madárinfluenza első jeleit észlelve tájékoztatták őket a várható helyzetről, így fel tudtak készülni a fertőzés okozta termékhiányra. A kacsacomb, ami nálunk étlapon van, illetve a libamáj, illetve a kacsamáj, hízott libamáj, hízott kacsamáj, ezeket érintette, és ebből igyekeztünk, hát mivel másképp nem megy, akkor így a fagyasztottal betárolni, idézőjelbe mondva, és hát ami még érzékenyen érintett bennünket, hogy amikor most, én úgy látom, hogy most már rendeződik a helyzet, viszont például a libamáj esetében az ára duplájára szökött azonnal. A vízi szárnyasok hiánya országosan megfigyelhető. Az ebből fakadó problémát azonban egyelőre nem tudják orvosolni. Szakértők szerint feltehetőleg őszre áll vissza kielégítő szintre a kacsa és a libahús kínálat. Egy márciusban meghirdetett gyermekrajz pályázat eredményeit hirdették ki hétfőn délután. A felhívásra mintegy 350 pályamunka érkezett, amelyeket korcsoportonkénti bontásban két alkalommal állítottak ki a Bácskai Kultúrpalotában, és egyben a díjakat is átadták a legjobbaknak. Az előző fordulóban az alsósok, a mostaniban a felső tagozatos és középiskolás diákok munkáit állították ki a Bácskai Kultúrpalotában. A diákoknak az volt a feladatuk, hogy örökítsék meg egy filmmel, könyvvel, verssel, illetve tánccal kapcsolatos élményüket. Egy somogyi táncospárt ábrázol Gajdócsi Adrien munkája, aki első helyezett lett. Nálunk nagy hagyománya van ennek a faluban a táncnak, és nagyon sokan táncolnak, az iskolának van külön tánccsoportja, és nagyon szeretjük ezt a táncot. A rajztanára javaslatára nevezett be Orsós Nóra, aki szintén első lett. Azt rajzoltam, hogy egy nő és egy férfi táncolnak a színpadon, néptáncot, és hát megtetszett.
A pályázat kiíróinak az volt a céljuk, hogy kimozdítsák a fiatalokat a számítógép világából, és figyelmüket a művészetekre irányítsák. Azért lett a pályázat témája a tánc, hogy mindenféleképpen nézzenek meg egy filmet, olvassanak hozzá egy verset vagy egy könyvet, hogy tudjanak alkotni, hogy legyen valami olyan, ami megihleti őket, és úgy gondolom, hogy ahhoz nagyon fontos volt, hogy még egy ilyen plusz más irányú műveltséget is szedjenek össze maguknak. Ceruza és tusrajz, akvarell és montázs, illetve szobrok is érkeztek a pályázatra. A műveket rajztanárok zsűrizték. Rendkívül gazdag, színvonalas anyagot kaptunk, és látszik a gyerekek munkáján, hogy szeretnek rajzolni. Én úgy gondolom, hogy a mai világban is ez a manuális tevékenységre nagy szerep hárul a számítógép világában, hogy ne feledjenek el erről, ne feledkezzenek erről meg a gyerekek. Minden nevező ajándékot kapott, a dobogósok pedig további értékes nyereményekkel térhettek haza. Ezen kívül a különdíjasokat és a közönségdíjasokat is megjutalmazták minden korcsoportban. Nem közlekednek menetrend szerinti járatok az erdei vasúton ezen a héten péntekig. Április 1-től pedig már a nyári menetrend szerint indulnak a vonatok Pörbölyről és hétvégenként Kesejűsből is. A nyári menetrendi időszakban hétköznapokon Pörbölyről 4 vonat indul Malomtelelőre. Hétvégén és ünnepnapokon pedig Pörbölyről Gemenc-Dunapart megállóig lehet utazni, de Kesejűsig is el lehet jutni a Kesejűsi fogadóépület és a Gemenc-Dunapart megálló között közlekedő szerelvényekkel. A Rezét gőzmozdony az idén először április 29-én gördül ki Pörbölyről. A gőzös által vontatott nosztalgia szerelvények ebben az évben hétvégenként és ünnepnapokon Pörbölj és Malomtelelő között közlekednek majd. Külön kérésre hétköznapokon Pörbölyről 15 órakor, illetve a hétvégén 16 óra 10-kor is indulnak szerelvények. A járatot akkor indítja el a Gemenc ZRT, ha van Pörbölyön felszálló utas, illetve ha valaki előzetesen jelezte, hogy valamelyik megállóból ezzel a vonattal térne vissza Pörbölyre. Tavaszköszöntő koncertet adott a Madarasi Harmonikások Alapítvány zenekara a Bácskai Kultúrpalotában. A zenekar 2005-ben alakult, ma pedig már mintegy 100 zenemű gazdagítja repertoárjukat. A koncerten két vendégművész is fellépett, akik magyarul és szerbül is énekeltek. Terongyos élet. A Csárdás királynő legismertebb dala is felcsendült a szombati koncerten, méghozzá szerbül. Az Újvidéki Szerb Nemzeti Színház operaénekese Jaroslava Benka Blecek volt a madarasiak egyik vendége a különleges estén. A zenészek sok hazai és külföldi fellépésen vannak túl, a 6 harmonikás mellett a zenekar állandó tagjai, a fúvósok és a dobos is. Hetente egyszer próbálnak, sokszor szólamonként külön-külön. Nehéz, nagyon nehéz, és a kottákat szét is kell írni szólamokra, külön a tubának, külön a szaxofonnak, külön a klarinétnak, és persze a harmonikáknak. A koncerten Miro Jub, Midja Jankovics harmonika művész, az Újvidéki Rádió és Televízió nagy nemzeti zenekarának vezetője vállalta a karnagyi feladatot, akivel már harmadik alkalommal dolgoztak együtt a harmonikások. A koncerten közismert orosz, német és magyar dallamok csendültek fel, de vajdasági és balkáni zeneművek közül is válogattak. Az este másik vendége, Orcsik Darinka, gyerekkora óta énekel. A hercegszántói származású tehetséges fiatal és a zenészek a fellépés előtt egy héttel ismerkedtek meg. Mivel magyarországi horvát vagyok, szoktam a hagyományt is őrizni, amit magammal hoztam gyerekkoromból tulajdonképpen, amit a neveltetés során szereztem meg, úgyhogy ezáltal népdalokat, horvát népdalokat is szoktam énekelni, vagy esetleg szerbeket, bosnyákokat, tehát nagyon sokrétű, amit énekelni szoktam. A koncerten Bánki András, a Harmonikások Országos Társaságának elnöke elismeri oklevéllel köszönte meg a zenekar és a karnagy szakmai munkáját. Sajnos az utánpótlás, úgymond az utóbbi 4-5 évben az úgy elmaradt. Ez meg is látszik, mert egy 30 fő zenekarból lettünk most így ilyen 15 fővel, de azon vagyunk, hogy minél több harmonikást tudjunk kinevelni, megtanítani. Karcsi bácsival, Rajcs Károllyal már
megy a szakkör. A zenekarnak ez másorban a harmadik fellépése volt a Bácskai Kultúrpalotában, a tavaszi koncertet pedig jövőre sem szeretnék kihagyni. Sporthírekkel folytatjuk adásunkat. Kellemes szép estét kívánok mindenkinek! Idegenben szenvedett vereséget hétfőn este a Bajai Bácska FKB csoportos férfi kosárlabda csapata. A bajaiak a PVSK U23-as együttesének otthonában maradtak alul 79-72-re. A Bácska legeredményesebb játékosa a 22 pontos Mandics Máté volt. Hazai medencében játszott bajnoki mérkőzéseket a Sugovica VSS Serdülő vízilabda csapata. A bajaiak nem kaptak könnyű feladatot a hétvégére, hiszen kettő nagyon erős ellenféllel kellett farkas szemet nézni. A gárda trénere különböző részcélokat tűzött ki erre a napra. Az elmúlt években végzett szakmai munkának köszönhetően egyre magasabb szinten jegyzik a Sugovica VSE utánpótlás csapatait, ami az ellenfelek erősségén is meglátszik. A mostani bajnokságban olyan nagymúltú egyesületekkel szerepel közös csoportban a bajai gárda, mint az Eger, a Miskolc vagy éppen a Szeged. Most szombaton elsőként éppen a tiszapartiak ellen ugrott medencébe a bajai csapat, akik ellen a tisztes helytállás volt a cél. Én személy szerint jónak ítélem. Most szerintem nekünk ebben a bajnokságban nem az a cél, hogy helyezéseket szerezzünk vagy vérjünk el, hanem hogy minél többet fejlődjünk, és hogy ez minél érzékelhetőbb legyen. A Sugovica minden negyedben szerzett gólt a szegediek ellen, ami komoly fegyverténynek számít az ellenfél erősségét figyelembe véve. Ezt a mérkőzést végül 32-7-re veszítette el Fülöp Tibor együttese. Nehéz volt, ugye sokkal erősebbek, több edzésük is van, meg régen volt, hogy csinálják, meg vannak körülbelül 200-an, abból válogatnak, akik 14 játékos, mi meg vagyunk 14-en, úgyhogy egy kicsit nehéz. Erre a hétvégére különböző részcélokat határozott meg csapata számára a bajaiak vezetőedzője. Ezek közül többnek sikerült is megfelelni a fiataloknak. Sajnos ez a Szeged most sokkal jobb volt. Az is igaz, hogy most nem abban az összeállításban szerepeltek, mint az előző tornákon, tehát valószínűleg az országos bajnokságból sokkal több gyereket elhoztak most erre a mérkőzésre. Nem pont ellenünk készülve, hanem szerintem a következő meccsüket szeretnék megnyerni. Bizonyos dolgokat egész jól meg tudtunk csinálni a mi szintünkön, de hát mindig annyit tudunk megcsinálni, amennyit az ellenfél is enged nekünk, tehát itt most ezt nagyon keveset engedtek belőle. A második összecsapás már lényegesen jobban sikerült, mint az első. A Miskolc ellen gyakorlatilag végig egyenrangú ellenfelek voltak a mieink, végül 11-7-re nyertek a vendégek. A Sugovica VSE Serdülő korosztálya legközelebb május elején játszik bajnoki mérkőzéseket. A Sportpercek végén köszönöm figyelmüket, holnap este ismét találkozhatunk. Viszontlátásra! Egy rövid összefoglaló főbb híreinkből. Minősítés előtt állnak. Ezen a héten jelentkezhetnek a pedagógusok, van akik kötelező jelleggel, míg mások saját döntésük alapján állhatnak bíráló bizottság elé. Hiány az ünnepek előtt. Húsvéthoz közeledve egyre több üzletben okoz gondot a kacsa és liba rendelések teljesítése. Teljesített részcélok. Az első mérkőzésén nagyon, a másodikon csak szűken kapott ki a Sugovica VSS Erdülő vízilabda csapata. Kedves nézőink, keddi híradónkat láthatták itt a Bajai Televízióban, legközelebb holnap este 6 órakor jelentkezünk friss összeállítással, nem sokára időjárás és vízállás jelentéssel folytatjuk. A kollégák nevében is megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Túlnyomóan derült időre számíthatunk, csak késő délután északon lehet több a felhő. Csapadék nem várható. Az élénk északnyugati-nyugati szél északon megerősödik. A legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet általában 0 és plusz 5 fok között alakul, de a magasabban fekvő helyeken 5 fok fölötti hőmérséklet is lehet, illetve a fagyzugos területeken gyengén fagyhat. A legmagasabb nappali hőmérséklet szerdán 19 és 23 fok között várható.